Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. A tanítványok egy szívvel, lélekkel áhítatosan imádkoztak Máriával, Jézus anyjával együtt. Halleluja! Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, ami Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvérek, a mai napon az Anya Szent Egyház újra ünnepel. Fatimai Szűzanyára emlékezünk, ki ott üzenetet adott a világ számára háborús időben, 1917. május 13-án. Még a kilátást annak látszott a helyzet, hogy imádkoznunk kell, meg kell térnünk, meg kell bánni a bűneinket, és akkor a világ megújulhat. És ez az üzenet mára is érvényes, nehéz időket élünk, háborús időket élünk. Szűzanyának a szavai a mi szívünkhez is elhatolhatnak. Igen, a változás az mindig bennünk történik. És hogyha ez megvalósul, akkor lehetőségünk van arra, hogy a világot is megváltoztassuk, mi keresztény emberek. Ezt a szentmisét ezért ajánljuk föl, ezért a lelki megtérésért, megújulásért. Most vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Megvan-e bennünk az a nyitottság, mint akkor ott ezekben a pásztor gyerekekben volt, akik hittek, ráhagyatkoztak Szűzanyának a szavára. Hiszünk-e a megújulásban, a megtisztulásban. Gyónom, a mindenható Istennek és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Uram, irgalmazz! Krisztus kegyelmez! Uram, irgalmazz! Könyörögjünk! Istenünk, te egyszülött fiadnak, Urunk Jézus Krisztusnak föltámadásával megörvendeztetted a világot. Add kérünk, az ő szent anyjának közbenjárására eljussunk az örök élet örömébe. Ami Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a szent lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Szent lecke az apostolok cselekedeteiből. A pizidiai Antiohiában Pál apostol ezeket mondta. Férfiak, testvéreim, Ábrahám nemzetségének fiai,
és a köztetek lévő istenfélők, az üdvösség híre nekünk szól. Jeruzsálem lakói és vezetői azonban nem ismerték el Jézust, azáltal pedig, hogy elítélték, beteljesítették a próféták szavát, amelyet minden szombaton olvasnak. Bár semmi halálbüntetésre méltót nem találtak benne, Pilátustól mégis kivégzését követelték. Miután minden beteljesedett, amit róla írtak, levették a keresztfáról és sírba fektették. Isten azonban feltámasztotta Jézust a halálból, és ő több napon át megjelent azoknak, akik vele együtt jöttek föl Galileából Jeruzsálembe. Ezek most is tanúságot tesznek róla a nép előtt. Mi is ezt az örömhírt hirdetjük nektek, Isten atyáinknak tett ígéretét nekünk, az ő utódaiknak azáltal teljesítette, hogy feltámasztotta Jézust, amint a második Zsoltárban is meg van írva, fiam vagy nékem, ma adtam neked életet. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. A Zsoltár válasz, fiam vagy nékem, ma adtam neked életet. Fiam vagy nékem, ma adtam neked életet. Királyom már, én magam tettem, Szent hegyemen, Sion hegyén. Az Úr szólt hozzám, fiam vagy nékem, ma adtam neked életet. Fiam vagy nékem, ma adtam neked életet. Kérd tőlem, és örökségül adom neked a népeket, az egész földkerekség lesz a birtokod. Vasvesszővel kormányzod őket, és mint cserépedény törheted össze őket. Fiam vagy nékem, ma adtam neked életet. Királyok, tehát bölcsek legyetek, földbírái, értsétek intésemet. Szolgáljatok az Úrnak félelemmel, hódoljatok előtte rettegéssel. Fiam vagy nékem, ma adtam neked életet. Halleluja! Jézus mondja, én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki sem jut atyámhoz, csak általam. Halleluja! Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent János könyvéből. Búcsú beszédében Jézus így szólt tanítványaihoz. Ne nyugtalankodjék szívetek, higgyetek az Istenben, és bennem is higgyetek. Atyám házában sok hely van. Ha nem így lenne, mondtam volna, elmegyek, és helyet készítek nektek. Ha majd elmegyek, és helyet készítek nektek, ismét eljövök, és magammal viszlek titeket, hogy ti is ott legyetek, ahol én vagyok. Hiszen ismeritek az utat oda, ahová én megyek. Ekkor Tamás így szólt. Uram, mi nem tudjuk, hová mégy, hogyan ismernénk hát az utat. És ezt felelte, én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki sem juthat el az atyához, csak általam. Ezek az evangéliumi éjjé. Kedves testvérek, egy nagyon sokat idézett evangéliumi szakaszt olvas föl a mai napon az Anyaszentegyház, amin elmélkednünk kell. Az utolsó vacsora termében vagyunk. Jézus mondja, hogy elmegy, helyet készít nekik, már az apostoloknak. És akkor Tamás apostol talán egy kicsit bántó, mondhatnánk azt is, hogy provokatív kérdést is tesz föl neki, hogy azt sem tudjuk, hová mégy, hogyan ismernénk hát az utat. És Jézus válaszol, és a válasza pedig, hát jól ismert, én vagyok az út, az igazság és az élet. A Szentírással foglalkozó tudósok, amikor magyarázzák Jézusnak a szavait, akkor fölhívják a figyelmet arra, hogy Jézusnak a szavait nem szabad a görög filozófiának, szókészlete szerint, fogalomkészlete szerint értelmezni. Tehát Jézus szavai szerint, ő egészen másképpen gondolkodott, ha a,
az út az nem az egy elvont, ideális utat jelent az Isten felé. Az igazság nem egy elvont értékrendet jelent, etikai értékrendet jelent. És az élet az pedig nem egy olyan ideális életet jelent, vagy az örök életet jelenti. A Jézus szavai a mára vonatkoznak, a hétköznapokra vonatkoznak. Azt az utat jelenti, amelyen éppen járunk. Ott kell követni őt. Az igazsága helyes cselekvést jelent, és az élet pedig nem a távlatot jelenti, vagy az örökkévalóság jelenti, hanem azt az életet, amiben élünk. Tehát ott kell felfedezni, ott kell megerősítést kapnunk tőle. Tehát ez az üzenet. És ez az, ami aztán összekapcsolható a hétköznapi életünkkel is, és összekapcsolható a boldogságos Szűz Mária üzenetével is. Egy nagyon nehéz világban élünk. Járványnak a hullámai érnek el minket. Ugyanakkor háború is van. És nem lehet azt mondani, hogy amit Jézus mondott, tehát egy olyan ideális világra vonatkozik. Majd ha ez elmúlik, akkor majd utána beszélhetünk arról, hogy mi az út, az igazság és az élet. De hogy ennek a világnak le kell tisztulnia. Nem. Ebben a világban kell megélnünk azt, amit Jézus tanított. Tehát ebben a világban kell követni Jézust, felfedezni azt a utat vagy lépéseket, amin követni tudjuk, és helyes döntéseket hozni. Nem szabad se hátra menekülni, se előre menekülni a jövőbe. És hogyha a boldogságos Szűz Mária életét nézzük, akkor azt kell mondanunk, hogy ő is nagyon benne élt ebben a világban. Tehát Jézusnak az első csodája is tulajdonképpen egy hétköznapi élethelyzetre vonatkozott. Elfogyott a bor. Ugye Mária ezt észreveszi, tudja, ebből zavar lesz. És oda megy Jézushoz is kéri, hogy tegyen csodát. És ha ugye a Fatimának az üzenetét akarjuk megfogalmazni, ez is összekapcsolható a mával, hiszen háborús időkben jelent meg a boldogságos Szűz Máriának a három pásztor gyereknek. És elmondta azt, hogy mit kell tenniük akkor ott, ahhoz, hogy a világ megváltozzon. És a világnak mit kell tenni? Imádkozni kell, lelkiismeretet vizsgálni, vezekelni kell. És akkor, ha mi megváltozunk, akkor a világ is megváltozik. És ez az üzenet számunkra is, hogy nem általánosságban kell beszélni a békéről, hanem arról kell gondolkodnunk, hogy mi a saját lelkünkben, szívünkben hogyan tudjuk megteremteni a békét, hogyan tudjuk elfogadni Istentől a békét. Ez jelenti az út, az igazság és az élet. És ha ezt én nehéz körülmények között, zaklatott körülmények között meg tudom tenni, akkor van lehetőségem arra, hogy a világ békén fáradozzak. Imádkozzunk azért, hogy a Szűz Anya közbenjárását is kérve tudjunk az üzenet szerint, az evangélium üzenete szerint és a boldogságos Szűz Mária üzenete szerint közvetíteni Isten békét abban a világban, amiben élünk. Testvéreim, esedezzük az örök Isten az, hogy töltsön el minket, a világot legyőző hitereje és a lángot, amelyet az ő kegyelme gyújtunk bennünk, semmiféle kísértés ne tudja kioltani. Imádkozunk Szentatyánkért, Ferenc pápáért, hogy a kormányzás terhét Isten akarata szerint viselje. Kérünk téged, hallgass meg minket. Imádkozzunk egyházmegyénkért, Péter püspök atyánkért, papjainkért és a hívekért, hogy az Úr adjon mindenkinek élő hitet és apostoli buzgóságot. Kérünk téged, hallgass meg minket. Imádkozzunk a népek vezetőiért, hogy igazságban és szeretetben munkálják a békét. Kérünk téged, hallgass meg minket. Imádkozzunk egyházközségünk tagjaiért, hogy a szent ünnepek elmúltával a hétköznapok gondjai között se veszítsék el Isten kegyelmének mennyegzős köntösét. Kérünk téged, hallgass meg minket.
Imádkozzunk távol lévő testvéreinkért, különösen azokért, akik még elzárták magukat a húsvéti szentségek életadó erejétől. Kérünk téged, hallgass meg minket. Mennyei atyánk, édesanyánknak a emléknapján kérünk, add meg számunkra azt a békét, azt a lelki békét, amellyel gyógyítani tudjuk a háborús világnak, megzavart világnak a sebeit, és higgyünk abban, hogy ezáltal a te szeretetedet tudjuk közvetíteni. Hallgass meg, Urunk! Mindenható örök Isten, hallgass meg könyörgésünket, légy védelmezünk nappal és oltalmazunk éjszaka, hogy az idők változásai között a te változatlan szeretetedben legyen erősségünk és támaszunk Krisztus, ami Urunk által. Áldott vagy, Urunk, mindenség Istene, mert a te bőkezőségedből kaptuk a kenyeret. Fölajánljuk néked, mint a föld termését és az emberi munka gyümölcsét. Ebből lesz számunkra az élet kenyere. A bor és a víz titka által részesünk annak istenségében, akik egyesen részese lett emberségünknek. Áldott vagy, Urunk, mindenség Istene, mert a te bőkezőségedből kaptuk a bort. Fölajánljuk néked, mint a szőtő termését és az emberi munka gyümölcsét. Ebből lesz számunkra a lélek itala. Mondd a Uram bűneimet, hétkeinktől tisztíts meg. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadj el az Úr kezedből az áldozatot nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész anyaszent egyház javára. A boldogságos Szűz Mária ünnepét megülve neked ajánljuk, Istenünk, áldozati adományainkat és könyörögve kérünk, hogy Krisztus embersége legyen előttünk oltalma, aki a keresztségben szeplőtelen áldozatként önmagát adta értünk, aki él és uralkodik mindörökkönrökké. Az Úr legyen veletek! Emeljük föl szívünket! Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek! Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy minden időben magasztaljunk, Urunk, téged. Hálát adjunk néked, ami Urunk Jézus Krisztus, mindenható örök Isten. A boldogságos Szűz Mária ünnepén téged dicsérjünk, magasztaljunk és áldjunk. Mert ő fogadta egyszülöttedet a Szentlélek által, és szüzességének teljes ragyogásában világra hozta az örök világosságot, ami Urunkat, Jézus Krisztust. A te fölségedet általa dicsérik az angyalok, és imádják az uralkodó szellemek. Az égi hatalmak rettegik, a mennyei seregek, az égerő és a boldog szeráf kórusok újonva együtt tisztelik. Add kérünk, hogy az ő szavukhoz társuljon szózatunk, és alázatos megvallással mondjuk. Szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenség Ura Istene. Dicsőséged betölti a mennyet és a földet. Hozsanna a magasságban. Áldott, aki jön az Úr nevében, hozsanna a magasságban. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra, ami Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik.
vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk föl támadásodat, amíg el nem jössz. Ezért hiad halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve, fölajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét. És hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek minnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Te tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel, segédpüspökeivel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a föltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, elsősorban a háborúk áldozataira gondolunk, és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból. Bocsásd őket szent színed áltására. Könyörülj kérünk minnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Sarlos boldogasszonyjal, mai napon Fatimai boldogasszonyra is gondolunk, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal, és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek. És dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele, és ő benne a tiéd, mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben minden tisztelet és dicsőség mindörökkönörökké. A Krisztussal föltámadunk, Isten gyermekei vagyunk. Nagy bizalommal ezért merünk így imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Föltámadása után Jézus így köszöntötte tanítványait. Békesség nektek, ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus, te legyőzted a bűnt és a halált. Ne vétkeinket nézed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljesítségét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, adj nekünk békét.
Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához, Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. A távol levőkkel, akik nem tudtak eljönni erre a Szent Misére, akadályoztatva vannak betegek, távol vannak, nem lélekben, fizikai értelemben, jó Istentől mondjuk el lelki áldozási imáját. Jézusom, hiszem, hogy jelen vagy a legméltóságosabb oltári szentségben. Mindennél jobban szeretlek és vágyom rá, hogy a lelkembe fogadhassalak. Mivel most nem tudlak szentségi módon magamhoz venni, jöjj legalább lelki módon a szívembe. Ne engedd, hogy elszakadjak tőled. Vigadj, szűz anya, mert föltámad Krisztus a sírból. Halleluja. Könyörögjünk, kérünk Istenünk, gyökeresztesd mélyen szívünkbe
szent hitünk igazságait. Add, hogy mi, akik a szűzanya fiát igaz Istennek és igaz embernek valljuk, az ő halált legyőző föltámadással évén vele együtt az örök élet örömébe jussunk, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Most pedig kérjük Szent Mihály Arkangyal közbejárását ebben a háborús világban, győzze le bennünk és a környezetünkben a gonoszt, a béke hírnökévé tudjunk válni. Szent Mihály Arkangyal, védelmez minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen légy oltalmunk. Esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten, te pedig a mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, a lelkek vesztére körül járnak a világban, Isten erejével taszíts vissza a kárhozat helyére. Amen. Az Úr legyen veletek. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. A Szent Mise véget ért, mondjunk áldást az Úrnak. Istennek legyen hála.